Visszafordulok, és akkor oda leteszem a gép, ami még egyszer mondom, nem szabályos, de ez egy játék meg, jó? Sietünk, menjünk tancolni. Annyira fokos ez a szimulátor, hogy pont az az idő, mint most van, azaz 14 óra 50, mert ez az UTC idő nézzük, szóval mindjárt 3 óra. Valódi időjárás, ez azt jelenti, hogy itt 26 fok van Budapesten. Szóval, ha esne az eső, akkor itt is esne az eső, ha fújna a szét, indulatok. Ezt kitettünk a parkolófék, picike pörög a hajtómű, jó a hang. De jó. És ma megyünk. És felszállunk. Kerekek be. Megkapcsolom a robotpilóta. Ez egy ilyen műhold képek, ami ide jönnek, ami csodálatos. Itt van felé egy. Itt az igazi lenne. Mennek a kocsik, mennek a vonatok, minden mennek, mint az eredeti. Leszállunk? Szeretnél? Igen. Egy gyors leszállás. Visszafordulok, és akkor oda leteszem a gép, ami még egyszer mondom, nem szabályos, de ez egy játék meg, jó? Sietünk, menjünk tancolni. Mint az igaziakból teszem azt a size-cikk, ahogy szeretném, és a gép nem fog mozdulni, várjál. Nem mozog, így akarom a tárcsad. Kész. Mint az igaziakból, tök jó. Milyen durva, nem? De meg van csinálva nagyon. Meg magasan megyünk, ez a baj. Csalnom kell. Yes, mindig magasan vagyunk, de nem baj. 200. 100. 50, 40, 30, 20. Na? El akarsz menni? 10, 5. Ide megyünk. Tudom, ismerős az a irányító kontroll, nem? A jó kis ferié, ugye?